Fejezd be a mondatot. De örülök! Te jó ég! De jó, hogy itt vagytok! Gyertek, zabálni valók az ember! Hagyjál! Ne csináld! Erre semmi szükség. Hát te már ismered őket, Mikiskor, tudod? Sziasztok! Rég találkoztunk. Sör a vödörben, nyugodtan használjátok a wifi-t, nincs jelszó természetesen. Thor, visszatért. Az a nyikhaja tévéből már megint beszólt. Nóbmester. Ja, Nóbmester 69. Megint beszólt. Ez neked nem megy. Nóbmester, hello, Thor vagyok, a mennydörgés istene. Figyelj, Pajti, ha nem lépsz ki most azonnal a játékból, oda repülök a házadhoz, lemegyek a pincébe, ahol kuksolsz, kitépem a karodat és feldugom a seggedbe! Ó, igen, nem csak pityeregne a papához, te kis patkány! Köszi, Thor. Szólj, ha megint szívózna, jó? Köszönöm szépen, fogok is. Kértek valami piát, mi? Mit így?